Sziasztok, én Squash vagyok, és ez az Emergency Hamburg második része. Ma megmutatom, hogy hogyan legyetek kamionosok és buszosok, és hogyan érdemes jól dönteni. Először is, ugye gyertek ki a Camion Story-ba, vagy hogy mondják ezt a... most nem látom az járműben mindegy, tehát itt helyezkedik el a mappon, konténernél. Nem is ez a lényeg, és hogyha elautókáztok ide, akkor menjetek ide ehhez a sötétbőrű inges úriemberhez, és vegyétek fel a munkát. Majd ezt láthatjátok. Most el lehet dönteni, hogy a Harbor One House 2-tól House 1-ig akarsz menni, de itt mutatja, hogy hány XP-t kaptak érte. Én most a rendőrségtől, nem tudom hova, már elfelejtettem a nevét, de oda megyünk. Van konténerszállító, amit én eddig észre sem vettem. Nem is ez a lényeg. Most ezt felállokolom, és induljunk el utunkra. Igen, mint mondtam az előző rész végén, a kezdő kamionnal nem lehet gyakorolni jól a platós manőverezést, mert ugye annak nincsen ilyen kocsia. Legfőképp ezzel lehet gyakorolni, mert ez elektromos, és ennek hosszú a platója, vagy kocsi, amit húz. Pont mentünk át. De várja, más irányba kell menni. Most még a zöld lesz? Hátrébb toltok inkább. Attól függetlenül, hogy elektromos ugyanolyan a dudája, mint a benzines kamionok, amit szerintem ez a legjobban kinéző kamion a játékban. Szerintem, vagy autó is, legjobban kinéző autó az egész játékban. Legalábbis nekem nagyon tetszik, ahogy kinéz, textúrája. Menjünk a police station, azt talán még elérjük, nyomom neki. Várj, itt már nem mehetek ennyivel. Le is kaptak. Miért halt meg itt ennyi rendőr? Mint mondtam, a következő részben a rabló munkát fogom sajnos bemutatni. Sajnos vagy nem sajnos, elnézést, hogy ezt mondtam, hogy sajnos. Nekem nem lesz kedvező, mert ha folytatni akarom a videómat, vagy le kell álljak afkolni, vagy ezt az Emergency Hamburg sorozatot, vagy le kell álljak afkolni. És miért nem bírok elindulni? Vagy le kell álljak afkolni, vagy le kell magamat adatnom egy rendőrnek. De inkább az előbbit fogom. Próbálok tolatni. Igen, ilyen szűk helyekre nehéz bemenni kamionnal. A börtönről ne is beszéljünk. Van 1000 XP-m, azt is kamionkodással kellett megszerezzem. És már jártam a börtönnél sajnos, hát arról ne is beszéljünk, milyen rossz volt. Kiállás volt inkább a nehéz, a plató miatt főző. Én most platónak fogom hívni, ne vegyétek sértésnek. Várjál, itt egy rabló újra töltött a fegyverét, vagy nem tudom milyen rabló, vagy rendőre. Köszönöm, én most fordulhatok meg szép lassan. Tesó, az ott mi? Tolatólámpa biztos nem, mert az hátul van. Rendőrségre hoztam új fegyvereket. Mondhatjuk, hogy töltényt. Basszus, nem szabad ennyivel menni. Annyira hozzá vagyok szokva, hogy a rendőr vagyok. Ahhoz képest egy kamion amúgy egész jól megy. Nyilván azért, mert elektromos.
A busznál az egyik fajtát erre a részre tartogatom, viszont a másikat azt a következő részre. Tényleg majd a mentős munkát is be fogom mutatni. Ne haragudjatok, hogy ez kiment a fejemből, ezt most erre a videóra kellett volna tartogatnom. És akkor még kijön a 2 buszos is a következőre. Sőt, lehet, hogy most így is fogok tenni. Most mentős leszek, és akkor meg következőben mutatom be a 2 buszt, és utána a kriminált. És utána meg az adatszok, de hát a kriminált mondjuk azért utoljára fogom tartogatni, azon már gondolkoztam, mert ez sok ideig tarthat. Basszus, most ide kéne bejussak. Hát ez nagyon okos volt ez a készítő. Készítőt Felixnek hívják. Meg tudjátok nézni bármikor amúgy. Még meg is mutatom, hogy. A videó végén. Az előző részt meg, ha nem láttad volna az előző részt, nyugodtan nézd meg, de ha először ezt akarod megnézni, megnézheted, mert le fogom rakni a leírásba természetesen. Harbor Warehouse, ne haragudjatok, de most oda szeretnék menni. Nem Warehouse, mint a harcház, ne úgy vegyétek. Csak úgy tudom, így kell kimondani. Ó, Istenem! Gyűlölöm, hogy ide a készítő ide rakta. Jó, ezt meg kell jegyezni, ide többet nem jövünk a focipályához. Nincs is megcsinálva az út. Amúgy majd beugrok a tuning garázsba. Basszus! Nem arra figyeltem, nem a lámpára. Hát már 91 szépen maradt, mondjuk az is sok. Egy ismerősömet kirúgták rendőrként a melóból egyszer. Mármint a játékban. Elfogyott a CP-je. Igen, hogyha elfogy a CP-d, akkor kirúgnak. És minél jobb, tehát ahány CP-t levontak, annyi XP-t le fognak vonni ugyanúgy. Szóval, hogy azért nem örülök neki. Főleg itt a kamionnál, mert itt olyan kevés XP-ket kapok. Ez szar ötlet volt. Akkor körbe megyünk. Nem örülök neki, hogy itt a fent nincsenek reflektorok, mert alig látok. Már mirikító színre fogom lefesteni majd a kamiont. Narancssárga mondjuk. Itt valami nem büntettek meg a gyorshajtásért. Állj meg! Most a kézifék megmentett. Na ezzel hogy fogom? Amúgy ezt hogy fogom feltölteni tényleg? Aj, nem hiszem el. Végre! Oké. Elmúlt a köd. Én most nem mondok csúnyát, mert akkor nem lesz családbarát. Igen, az SAR, amit nem akarok még egyszer kimondani, azt a YouTube nem számítja csúnyának. Szóval családbarát tartalom nyilván az fog maradni. Ne aggódjatok. A live az nem biztos, hogy ott lesz, az lesz, mert ott nem nagyon tudom kivágni, meg kiválasztani, hogy gyermekeknek legyen. Igen, aki felnőtt, az sajnos nem tudja megnézni. Mert amikor felrakok egy videót, akkor sajnos kénytelen vagyok beállítani felnőtteknek vagy gyerekeknek, és ha arra nyomok, hogy felnőtteknek, akkor a legtöbb feliratkozóm nem tudja megnézni. Szóval aki felnőtt, az sajnálattal közlöm, de fölöslegesen iratkozik fel rám. Ha csak támogatni akar, akkor nagyon megköszönném, ha feliratkozna. Leállítjátok a motort, azzal jól fékezhettek, amúgy, azt elmondom. Mondjuk amikor most hirtelen nem az N betűre akad az ujjad, akkor is választhatod a kéziféket is, mert azt szerintem egyszerűbb megnyomni a P-t. Így évesen kell bevennem. Hát kösz szépen, basszus, de szembe sáv. Én sem szabályosan kanyarodtam, mert a másik sávból, külső sávból, de akkor meg nem tudtam volna bevenni a kanyart. Jó, azt nem számítja. Most
mindegy. Szerintem a kamionból ennyi elég. Értitek, hogy hogy kell menni. Igazából annyi a titka, hogy így játszogatni kell vele. Most ezt meg is mutogatom. Be is domom ezt, hogy jobban lássanak hátulról. Tehát így játszogatni kell vele. Érted? Most mondjuk én ide beállok és ki akarok tolatni oda oldalra. Mindjárt meg is mutatom, hogy hogy. Így van a platót, hát akkor így szép lassan, Mész vele. Ezt most elrontottam, ne haragudjatok. De az sem egy rossz technika, amit először akartam csinálni. Hogy így szépen lassan kimentek, de azt nem ajánlom senkinek. Figyelj, beállítod egyenesbe, és kitolatsz. És onnantól meg már csak kanyarodsz. És ennyi. Tehát igazából ennyi extra. Igazából nem nehéz a kamion munka, csak azért csinálok róla egy tutoriált, hogy tudd, hogy kell ezt. Amúgy várjál, lehet, hogy azért rossz ötlet most csinálni a mentőt, mert az előző részben azt ígértem. Szóval, hogy most akkor maradok a busznál, de viszont akkor ma este megcsinálom a pluszt is, amiben bemutatom a mentőt. Szerintem lassan kimegyek görkocsajázni, szóval ne haragudjatok, ha késik az a plusz. Azt beállítom, hogy ezt a pluszt akár ma rögtön meg tudjátok nézni. Na, akkor adjuk is le. Ezt megpróbálom 20 percre tervezni. Ezt a videót. Tudjátok mit? Akkor nem pluszt csinálok, hanem megcsinálom akkor a harmadikat ma is. És akkor meg rögtön látni fogjátok a mentőt. Mert az ugye az egy fontos munka, és ha mondjuk kipusztul a városotok, akkor azért tudjátok, hogyha mondjuk sürgősen mentő kell a városnak, akkor tudjátok, hogy kell ezt a munkát végezni. Igazából igen, ezért csinálom, hogyha most hatalmas szükségetek van rá. Elnézést, a rendőrből nem csináltam olyan részletes tutoriát, mert nem gondoltam volna, hogy egy tutoriát csinálok, de végül az lett. Ha itt tartasz, akkor nagy eséllyel tetszik, amit csinálok. Ezt nekem jelezheted nyugodtan egy lájkkal, de akár egy feliratkozással. Köszi! Jaj, elnézést, térképet figyeltem. Hol vagyok? Ott, jó. Itt ezt a részt amúgy nem ismerem nagyon fejben, mert ritkán járok itt. Legfeljebb tűzoltónál, vagy nagyon ritkán buszozni is szoktam. Mint jól ismerhetjük, itt van a busz. Ugye? És mivel nekem megvan, mint jól ismerhetjük kezdjük a City Bus Driver-t, mivel nekem megvan, hála Istennek az Electric Cars update, ezért nekünk könnyű dolgunk van. Ja jó, van csuklós busz, jó, azt hittem. Ez az elektromos. Ó, hát akkor ezt meg fogom majd szerezni. Csak az a baj, hogy 700, dupláját kéne most annak, ami nekem van. Ez Brazil. Ja, és itt van az elektromosom. Fú, bejön a dohányszó, basszus. Én akkor most elviszem ezt a busz. Na. A csuklós buszról amúgy, meg a külvárosi buszról egy külön videót fogok csinálni. Arról egy külön videót fogok csinálni. Tehát arról egy külön videót fogok csinálni, bocsánat, csak hogy itt a család tagjaim beszélgetnek.
családtagjaim beszélgetnek, ezáltal néha megszakítom a mondataimat. Igazából semmi extra, buszos munka. Annyi, hogy járkáltak a városban. Itt amúgy a féktávokat tudjátok gyakorolni jól. Megállók miatt. Nyilván a kamionosnál is tudjátok gyakorolni jól a féktávokat, meg igazából minden munkában. Csak itt a megállók miatt. Jó, meg az index használatát. Azt is kéne amúgy. 50 feliratkozónál Filecoin vagy Robux sorsolás, attól függ, hogy akit kisorsolok, milyen formában kéri. Igen, itt az index befelé, és akkor ilyenkor kifelé. Igen, köszönök azért az ilyen társaimnak, például a kamionosnak, meg kevés van belőlünk sajnos. Igazából annyi, hogy nyomod neki, és hirtelen fékezni kell, akár az összes tanult technikát egyszerre be is vetheted. Mondjuk most a kéziféket nem nyomtam be. Fékezik-e? Egyből. SNP. S2-re. Spirit SNP. Ja, nem. Akkor igazából most elmagyarázom gyorsan, amit kell. Azt is csinálhatom, hogy megszavazhatjátok nyugodtan. Hogy azt csinálom, hogy felveszem a videót. Így. És akkor berakom a háttérbe, és beszélek alá, hogy melyik munkát hogy kell. Elnézést, közben elkezdett szakadni az eső, szóval félreállok. Pillanat, és jövök. Jégeső! Az komoly! Nyárban! Igen, nyáron jön a jégeső legfőbb. Nem jégeső. De ott esett a jégben. Ez jégeső. Ez jégeső. Akarom, basszus. Ez fájt. Na, itt vagyok. Elnézést, elkezdett szakadni a jégeső. Úgy veri most itt a izét, mint az állat. De mit csinálsz te, bro? Hát én mindjárt áthívom a zsarukat. Igen, ezért akarom azt a buszt a rendőrnél. Mert akkor így átszasztatom magamat, hogy ide a megállókat járkálom, és amelyik köcsögösködik velem, meg bocsánat, hogy kimondtam, azt itt szépen lekapcsolom. Ó, basszus, megtekeredett ez a kábel. Na szóval, annyi, hogy a megállóknál érdemes megállni és kibeindexelgetni, amit én most elfelejtettem a kiindexelést. Meg igazából csinálni fogok egy olyan videót is, ahol elmagyarázom a szabályokat, a való életbeli crash szabályokat, és ezeket betartjátok az Emergency Hamburgban is, éppen rablók vagytok, akkor lehetséges, hogy el fogják hinni rólatok, hogy ti csak járjatok a várost autósként. Hát igazából semmi extra. Tartsátok be a szabályokat, tehát hogy most nem menjetek gyorsan. Igazából úgy tudjátok tartani a tempótokat, hogy mondjuk felgyorsultok 50-re és nyomjátok a W-t 1000-re. Vagy nem 1000-re, hanem egy ilyen egyenletes tempóban. Igazából a buszos az ennyi, közben kihívom a zsarukat. Kiírtam, hogy fehér Bugatti, ha nem látnátok, akkor kijönnem. Igen, most már úgyis ennyi volt ez a
busz tutorial. Szóval... Legyen ma 3 munka, de már 20 perces a videó, és nem akarok hosszú videókat őszintén szólva. Mindegy. Köszönöm, hogy itt voltatok. Én Squash voltam. Találkozunk a következő videóban, ami plusz lesz. A következő videóban ugye bemutatom az orvost és a külvárosi busz. Köszönöm a figyelmet, legyen szép napotok, én Squash voltam. Sziasztok!